Meghívást kaptunk a 4x4tura.hu csapatától egy élménynapra, gyertek nézzük meg, hogy milyen volt. Úgy készüljetek, hogy ez egy egész napos program, több mint 130 km hosszú. Gyönyörű helyszíneken mentek végig, ahol meg is tudtok állni fotózkodni. Természetesen a terepezés sem maradt ki, van itt bőven emelkedő, sár, kövek, vékony ösvények, ahol alig fértek el. Túra ára tartalmaz egy piknikebédet is. Mindenképp kövessetek be, ha nem akartok lemaradni hasonló programokról, és kommentbe írjátok meg, ki hozzon el titeket erre a kalandtúrára.